A Viberen nézd, hogy ő írni fogja, hogyha lejön. Nézd a Viberen, akkor tud írja. Tudod, hogy már le kéne menni a múlvába, azt én nem szeretem. Itt, amikor bejössz, akkor fel kell mutatni a kártyát, ezt néha szokták kérni, tudod, hogy nem csak hülyéskedni jössz be, néha kérik, néha nem, én fel szoktam mindig mutatni, hogy ne legyen belőle baj. Mert innen már nem tudsz sehova sem menni, csak fel a pályára, tudod, ahogy kijön be a tökörfon, mert innen már csak pályára tudsz felmenni. Szoktam nézni nagyon, hogy nem patkázol be. Hát azt nem. És kiírja 16 van még, hát hogy írja ott egyből, akkor lehúzod, hogy még mennyi perc a mai napon. Ma jár folyamatosan 16. Elől a nyomás, hogy egy picit hideg, de el leszünk. Elvileg 50-re kell lassítani, de ilyen 50-70 szokott lenni a legtöbbször amúgy. Ez nagyon állat, baszki. Hát még nagyon lájtik. Tudom, de igen, de tudom. Már nincs érzem azt, hogy mindig még mekkora a tapadás, meg látom azt, hogy az a széles rész, itt most megint szép szűkül. Ja. Nincs végolaj van jobb oldal, látod? Ez valószínűleg gondolom, mai nap ez is ilyen Ja. Így már nem fog fel. Ja, dehogy nem, ezt simán felszedik. Dehogy, aha, persze, van rá gép, meg minden. Egy Corvette.
érdemes részfékezni, hogy meglátod a sárgát, hogy mögötted lehet, hogy gyorsabban jönnek. Ja. És itt a srác az már full részfékezett. Ja, de hogy onnantól valami rossz. Én azt hittem, hogy én csak indexel balra, és azért húzódik ki felé, hogy igazából... Ilyen nézni kell mindig a sárgát. De az elérő az elakadás jelzővel is jeleznek. Ja, csak azt mondom, hogy ő is neked, azt hittem, hogy indexel, de igazából a elakadás jelző, csak azt Csak akkor látod az zászlót, oda is szokott állni közvetlen a pólya mellé, itt 50 alatt szokott lenni. Itt volt, ahol a Laci majdnem kicsúszott, ugye? Ez pont az a kanyar lesz, a kettes kombináció. Hát ő be is áll a zászló mellé, és hogy semmiképp nem menjetek gyorsan, most cserélik a szalagvonát, valaki elvitte. Látod? De ez az, amit nem ez, amit a múltkor van. Ez fai.
az lesz, hogy beülök melléd, vagy még mehetünk, vagy most akkor nem tudom, hogy vinnem kell. Rá tudsz írni Viberen a Atomra, akkor most vitték, vagy nem vitték, ha nem vitték, akkor mehetünk még egyet. Hát nézd, akarsz menni? Én megyek szívesen. Egy kört még kibír a gumi. Akkor menjünk. Bent bankok jövök 1.17-kor. Mondom, hogy pihennél. De hogy is a pihenés, azért jó már. Ola is minden jó, hogy És egy 3.15 felment. ja. Igen. Ja, ez a gyors bypass, tehát itt akkor csak ilyen kis szar van kirakva, és akkor itt általában gyorsabb, nem mindig gyorsabb amúgy. És akkor látod, hogy kiírja, hogy oda rakom, és még 15 kör van hátra, a zölddel kiírja. Itt meg így áll, és nézik, hogy jobbra jönnek el, nem jönne be. Hát. Egész jó? Király. Egész jó király. Ja, szóval, ha most egy métert nem megyek, akkor azt mondom, hogy megkértek jönni komolyan. Kurva jó. Szóval köszönöm szépen. Ilyet, és hát itt is felfestés, hát egy. Itt is van egy, és inkább ott is volt az, meg van egy hely, ahol csak odahozzak valamit, az nem attól függ, milyen autóval mész. Az nem tudom, hogy mihez van az igaz, de a legtöbb ilyen jelzés az ahhoz van, hogy hol érintsél, és hol érint, itt is érint ez. Igen, csak láttam, hogy abszolút izéket, Ja. amit nem tudom az miért, de az biztos nem az. Az nem, az lehet, hogy valami máshoz. Remélem nem szólt, de nem 50-nel jöttünk, úgyhogy nézd a rendszámtáblát, de remélem, hogy nem az, hogy
gyorsan jöttünk, mert nem hiszem.